Sziasztok! Itt Developer beszél, és ez itt az indító videó, hogy elindítom ezt a The Black Heaven Gaming, vagyis Fekete Mennyország játék videós csatornáját. És igen, átérjétek, ez a Facebook a borítóképe, ahogy már elmondtam. És hát igen, elindítom ezt. Kész vagyok mindennel, webappon még nem teljesen, de haladok. A csatornával az kész, teljesen. Hát készítettem egy Skype-ot hozzá, hogy bárki fölvehesse. Megadom majd a tagoknak, de csak én tudom majd megváltoztatni csak mindent. Ja. Ilyen közeli barátokat fog használni, nem olyan, hogy ismeretlen meg minden. Majd megkérdezek néhány barátomat, hogy kiszállna be, és ennyi. Hát akkor ennyi volna ez a kis indító videóm, hogy láthassák, hogy most elindítottam ezt a csatornát, már holnaptól talán egy gameplay-en fogok bemutatkozni nektek. Talán a Hitmannel, Absolution-nel, vagy talán a Far Cry 3-mal, de ez még nem biztos teljesen. Hát akkor ennyi lett volna. Sziasztok, és lájkoljátok a videónkat, és iratkozzatok fel ránk. Sziasztok!